Jó nagyot kívánok mindenkinek, sziasztok! István vagyok, az átéri vadász. Jó néhány héttel ezelőtt érkezett egy megkeresés, kérés YouTube csatornára, hogy beszéljünk már egy kicsit arról, hogy van-e ma lehetőség költséghatékony vadászatra. Ugyanis a magyar köztudatban ugye az van, hogy aki vadászik, az mindenki tehetős, és csak a felső 10 000, meg az új gazdagok, meg a lófasz tudja még, hogy kicsodák vadászhatnak. Engedelmetekkel megkértem 3 jó barátomat, akik egymástól teljesen függetlenek, nem ismerik egymást, ráadásul az ország különböző területein élnek. Egy közös van bennük, az, hogy a 3-ból 2 az most lett vadász az év végén, az egyik pedig ő igazából vadgazdálkodási mérnök, szóval ugye ő a diplomája miatt felmentést kapott a vizsgák alól, de ő nagyon-nagyon sok hosszú évekre feladta a hobbiját, ugyanis anyagi okok miatt ezt nem tudta finanszírozni. Na, szóval, hogyha nem bánjátok, itt a segítség, mert az elég hosszú listákat írtak a srácok, ezeket elindulnék. Az első srác, akivel kezdek, ugye ő már vadászott, de ugye pont az anyagi okok miatt, hogy mondtam is, nagyon sok mindent el kellett adnia, mert hát nem bírta finanszírozni, és tavalyi évben pedig újra vadász lett, ugye újra visszajött a vadász életbe. Na mindegy, megkértem rá, hogy írja össze részletesen, pontról pontra, hogy mennyit költött ő. Ez a srác, teszem hozzá, gyári munkás. Jó? Hogy miért itt bárki is fikázná, kétkezi fizikai munkás, aki szó szerint megdolgozik a minden egyes forintjáért, szóval nem kell ítélkezni, amit vásárolt, azt kemény munkával, de megvette. Márkákat nem fogok mondani, mert ez nem a reklám helye, viszont azt most leszögezem, hogy egyik sem a top, hanem például a ruházat az a Decathlonos, meg még valamelyik még internetről rendelt valami olcsó cuccok, szóval semmi komoly márka nincsen. Fegyver, az vadonatúj, azt nem is akart használtat venni, ő dolga tiszteletben van tartva, szóval akkor mondom a listát. 308-as Winchester golyós fegyver, 520 000. Céltávcsőhöz szerelék, 55 000. Éjjellátó távcső, céltávcső, 290 000. Fegyverszíj, 8500. Patkótáska, 28 000. Irattároló, 6500. Lőszer, 2 doboz, 38 000. Hallásvédő, fültok, 12 000. Sörétes fegyver, nem mondok márkát, ez egy török fegyver, de vadonatúj, 260 000. Fegyverszíj, 6 000. Pufferpatron, 3500. Itt ugye van gyerek is, aki biztonsági okokból ő vásárolt hozzá elsütő billentyű lakatot, 3500. Vett kereső hőkamerát, 300 000. Keresőtávcső, 36 000. Fegyvertok a golyóshoz, 18 000. Fegyvertok söréteshez, 14 000. Fegyverszekrény, 74 000. Ruházat, kalap, 8 000. Sapkák, 10 000. Csizma, 36 000. A csizmánál kitérnék, ha megengeditek, volt egy nagyon, hát nem mondom, hogy vicces sztorink, de elhívtam egy társasvadászatra, nem tudom, 2 éve kb. Ha jól tudom, 2 éve, és ő rendelt ilyen nagyon-nagyon olcsó csizmát az internetről, és a társasvadászaton először mondta, hogy levált a bal csizmájának a lábfej felüli részén a talp. Hát minden próbáltuk rákötni. Jaj, hát nevetséges, de tél volt, szóval szegény nem irigyeltem. Hát
a vadászat végére, a nap végére mind a két csizma, mind a két talpát elhagyta. Szóval, jaj, szegény, nagyon fázott a lába, de hát ez van. Szóval mindegy, csizma 36 000. Bakancs 26 000. Kamásli 12 000. Kabát 1, dekatlonos 18 000. Kabát 2, 25 000. Nadrágok 3 darab. Nadrág 34 000. Kesztyűk 10 000. Pulóverek 16 000. Ingek, pólók, stb. 20 000, zoknik 10 000, esőruházat, ez is dekatlonos, 18 000, hátizsák 8 000. Ez összeszámolva 1 924 000 forint, nincs neki se csomagja, se tagsága, sem autója, mert személyautója van, de hát azzal meg nem tud kimenni. Szóval 1 924 000 gyári, kétkezi munkás emberről beszélünk, ahol az anyagiak azért, anyagiakra oda kell figyelni. A második srác, ő tavaly év végén lett vadász. Mondjuk ez kézzel van írva, szóval ezt egy kicsit majd itt. Na nézzük ezt a listát. Vadászjegy 32 000, tanfolyam 190 000, vizsga 25 000, engedélykiváltása 6 000, lőszertároló 20 000, fegyverszekrény 112 000, sörétes 130 000, golyós 650 000, nadrág 20 000, kabát 20 000, kalap 12 000, csizma 39 000, távcső 260 000, keresőtávcső, dekatlonos mellény 11 000, céltávcső a fegyverre 250 000, hőkamera, előtét hőkamera 7-es 150 000, fülvédő 20 000, hívósíp 9 000, a hőkamerához gyűrű 60 000, a szerelék 35 000, csőtisztító a két fegyverhez 13 000. Plusz 94 000 forint volt a fegyvertok, plusz 60 000 forint a fegyverlámpa, és neki ez jött ki 3 millió forintba. Se csomagja, se tagsága, sem autója nincsen. Szóval az első 2 millió, ez itt 3 millió. És ő is kétkezi munkás, ő sofőri állásban dolgozik, céges autót vezet, furgont, szóval megdolgozik ő is a pénzért. A harmadik srác, ő vállalkozó, ő azért kicsit jobban el van engedve, de ő sem költött azért mondjuk úgy, hogy mindent a legjobbakból, de lényegtelen. Na lássuk őt, szóval ő a vállalkozó. Tanfolyam 170, vizsga, pótvizsga, csak te nem megbuktál, jó ember, 50 000, lőtérgyakorlás 54 000, fegyverszekrény 55 000, sörétes 650 000, golyós 320, mert szerintem te ezt lehet összecserélted, végülis nem tudom. Céltávcső 160 000, hőkamera 560 000, kereső 20 000, távolságmérő 20 000, lőszerek 200 000, öltözék azt írta, hogy 100-120 000 forint. Autót vásárolt magának, nem tudom micsodát, de majd azt megkérdezem, az 2,5 millió plusz 500 000 költött az autóra, az 3 millió, így is kijött neki 5 millió 300-ra, de ebből levesszük a 3-at, akkor is 2,5 millió forintra jövünk ki. Sőt, ugye ő még nem is írt föl szerintem milyen szerelékeket nem is írt, úgyhogy szerintem itt inkább már majdnem a 6 milliót rugdossa. Szóval így a Facebook bejegyzésre reagálván, hogy itt 400 meg 500 000 forintból el tudsz kezdeni vadászni, nem tudom, lehetséges. Volt egy vadász kollega,
aki ugye írta azt, hogy hát szerinte is lehetséges a költséghatékony vadászat. Hát persze lehetséges, így van. Na de lássuk, több hely van az országban, ahol van 170-300 ezer forint között már csomag, vásárlási lehetőség. Sőt, szerintem még van, ahol tagsági díj is ennyi. Szóval kinek mi az ízlése, ki mit szeretne, de mindegy, szóval legyen a 170 meg 300, legyen 200 ezer forinton már tudsz vásárolni csomagot. Amiben ugye az van, hogy mondjuk ő azt írta, hogy 6-8-10 nagyvadat lehet elejteni, hát 200-300 ezer forintért tudsz olyat, amin gyakorlatilag korlátlan elejtési lehetőség van, tarvadra, vagy pedig vaddisznóra. Ugye rókasakát, az meg annyit lősz, amelyit nem szégyelsz, az teljesen ingyen van, viszont ugye ebbe a 6-8-10 nagyvadba, vagy pedig a korlátlan szintű vadászatba pedig az van, hogy oké, hogy kilövöd, de az nem tarthatod meg, szóval nem az, hogy te most lelősz egy évbe 30 disznót, és akkor az mind a tiéd, nem. Azt a vadásztársaság vagy értékesíti, vagy pedig ha neked kell, akkor természetesen nagyon-nagyon kedvező áron, de meg kell vásárolnod. Szóval az meg, mit tudom én, most mondok 500 forint per kiló, most kilősz egy mázsás disznót, akkor 50 ezeret egyből kicsengetsz ahhoz, hogy el akarod vinni. Vagy hát attól függ mekkora, most ez teljesen lényegtelen. A tarvadnál ugyanez van, hogy elviheted, amennyibe kifizeted. Mármint a legtöbb esetben ez van. Nagyon sok helyen ugye ez, hogy arra jössz, mész, amerre akarsz, azért ez sem teljesen így van, mert meghatározzák, hogy milyen területen fogsz tudni mozogni, szóval nem az egész társaságnak a területén. Sok helyen így van, lehet, hogy más helyen úgy van, hogy oda mész, ahova akarsz, de szerintem ott azért ki van tűzve, hogy ettől eddig a pontig mászkálhatsz területen, másik területen meg nem. Katonai ruhásboltba is fel lehet öltözködni, természetesen. Én azért azt gondolom, hogy a vadászetikát szem előtt tartva azért nem katonai gyakorló ruhába kell kimenni vadászni, meg surranóba. Szóval azért az is minimum 100, de mindent mondom, attól függ, hogy kinek mi az ízlése, meg ki mit tud megengedni magának. De azért szerintem egy 100-150 ezer forint a ruházat, az biztos, hogy alapjába véve úgy, hogy minden a legolcsóbb, ennyibe benne van. Autó. Rengetegen járnak vadászni sima személyautóval, max kicsit többet sétálnak. Hát az előző vadászterület, ahol én vadáztam éveken keresztül, ott hát a személyautóval esélyed nem volt bemenni, maximum nyáron, amikor porzott az út. Egyébként télen abszolút no chance, tavasz, amikor sokat esik az eső, csak terepjáró. Nem tudod, hiába teszed le az útszélén az autót, körülbelül hát onnan 7 kilométer a terület, ahol tudsz vadászni. 7 kilométer be, 7 kilométer vissza. Azt szerintem nem sok ember vállalja be. Plusz, még amit ott elsétálsz, vagy felülsz egy lesre, mindegy, de azért egy ilyen helyen 15-20 kilométer az összejön sétába, nem hiszem, hogy sokan bevállalják. Szóval az autó igenis, hogy kell. A vadbehozáshoz meg barátkozni taktársakkal vagy vadőrrel. Hajnalba, persze ez nappal működőképes dolog, amelyben te nappal vadászol. Én ugye már ismertek annyira, tudjátok, hogy éjszaka vadászom, itt baszhatom a barátokat, meg mindenkit, mert gyakorlatilag itt hajnali 1 óra, 2-3 órakor senki nem fog kijönni segíteni, pláne, hogyha lacsak van. Úgyhogy ezért én azt gondolom, hogy az autó az nagyon is, hogy szükséges. Személy szerint, és hogyha most megengeditek, akkor azt hozzátenném, és semmilyen szintű bántást nem szeretnék, senki felé sem, de ugye az emberi tényezőt azt az ember mindig kifelejti. Minden egyesét, úgy ez ennyibe kerül, az annyiba kerül, meg csak fegyver kell, meg távcső, és már mehetsz, lófasz, nem. Az van, hogyha mondjuk ki akarsz lőni egy bakot, mondjuk nem gomnyásost, ami mondjuk ingyen van, mondjuk tagoknak, hanem
mondjuk egy relatív szebbet, azért mondjuk egy 400-500 ezer forint. Ami még nem nagy pénz bizonyos szinten, de én azt gondolom, hogy ha vadászni akarsz, aktívan akarsz vadászni, srácok, ez az indulási pénz, az a 2 millió forint, ez semmi. Semmi. És még egyszer nem kell itt, ez nem vitának indul, meg semmi rossz indulat nincs benne, de ez még csak az, hogy tényleg, mondom, srácok, gyári munkás, jó, nem teheti meg azt, hogy most mit tudom én, bármit millióké vegyem, vagy 100 000-ekért. Vadászatra se tudom elhívni, még apró vadazni sem, mert nem tudja finanszírozni. De akkor is belekerült neki 2 millióba ez a vadászat. Szóval itt azért sokat beszélgettem velük. Szóval drága. És akkor még ugye el is jött olyan, mint a horgászat. Ez csak egyszeri befektetés, az tény, de utána ehhez mindig valamit venned kell, mert ez tudod kifinomítani a dolgokat. És utána jön a vadászat, amikor már mész, aktívan vadászol, lövöd a vadakat, ez kell, az kell, amaz kell. Apróvadas vadászatoknál ugye én fizetős apróvad vadászatokra szoktam járni. Leginkább a szolgáltatás miatt 16 000 forint a részvételi díj, és 12 000 forint egy darab fácán, de ezek vadfácánok, nem félvadak, meg nevelt madarak, ezek vadfácánok. Ugyanis ezen a területen, ahol tag vagyok, itt nincs nevelt madár, itt az összes egytől egyig vadmadár, és a nyúlállomány is teljesen vad. Azoknak pedig 20 000 forint, legalábbis tavaly 20 000 forint volt darabja. Na már most volt olyan, hogy 15 nyuszi esett, meg pár fácán egy délelőtt, ki lehet matekozni. Úgyhogy itt pár 100 000 forint így gyorsan, frissen, reggel 8-tól délig, vagy délután 1 óráig így el van, mit tudom, 500 000 forint, így puff, kész. Dámbika lövése, az is több 100 000 forint. És azért ezt így egy évbe összeadod, akkor én azt gondolom, hogy nagyon sok pénz fog kijönni. Szóval abszolút nem, hát kinek mi a költséghatékony. Ugye ez a kedves fiatalember, aki megkért arra, hogy készítsek erről a költséghatékony vadászati lehetőségekről videót, ugye ő úgy írta le magát, hogy egy egyszerű, bérből élő ember, akinek álmai vannak. Én azt gondolom, hogy kövesd az álmaidat, és egyébként egy tök jó dolog, de és ha szeretnél vadászni, akkor csapjál bele. Mindenféleképpen, de nagyon-nagyon ajánlom azt, hogy nézzél szét a piacon, meg rengeteg videót nézzél tesztekről, például fegyverek, kaliberek, mert azt is látom, hogy akkor felteszi az ember a kérdés fészen, hogy milyen kalibert ajánlunk, és akkor stb. És akkor aztán megindul ám, ott bődületes nagy tudás van. Én egyik ilyenre sem hallgattam. Teszem hozzá, ugyanúgy a fegyverbe, a márkába, a lőszerbe se. Mindegyikre vettem a fáradtságot saját magamnak, és akkor végigjártam azt, hogy megnéztem, mi hogyan lesz nekem jó, mi kéne nekem, mit szeretnék én, és akkor ez alapján vásároltam össze minden egyes felszerelésemet. Ugye a hőkamera az megint ott van, hogy ami én nekem nagyon, hogy fogalmazzak finoman, hogy nagyon sokan írják, hogy a hőkamera, a technikás vadászat az nem vadászat, és azok nem vadászok. Akkor az a probléma, hogy gondolom van egy nagyon-nagyon szűk réteg, de az a probléma, hogy én személy szerint úgy tudom, hogy a nyugati országokban kötelező használni a technikát, sőt még a hangtompítót is. Úgy tudom, hogy Németországban is kötelező, akkor én azért megkérdőjelezném, hogyha már a vadász kultúránk az közelebb áll mondjuk a némethez, osztrákhoz, mint az angolhoz, és
akkor ezek szerint a németek sem vadászok, vagy mondjuk a skandinávok, akik igencsak cidar vagy cudar időjárások közepette fönt a hegytetőkön, a sziklás helyeken vadásznak, hogy azok sem vadászok, mert használnak céltechnikát. Én azt gondolom, hogy ők a biztosra mennek, és még ott is benne van az, hogy hibáznak. Szóval azért nem hiszem, hogy az a pár ember, aki úgy gondolkodik, hogy a céltechnika nem jó, én azt gondolom, hogy biztonságos, mert csak a fegyverlámpa. Igen, ezt kipróbáltam pont egy barátommal egyébként, hogy persze lövést nem adtunk le, de én hőkamerával kinéztem egy helyet, ahol tudtam, hogy oda nem szabad lőni. Ki is jött velem. Neki is van hőkamerája, keresőkamerája is, meg céltechnikája is, de nem engedtem meg neki, hogy használja. Fegyverlámpa. Mondom, figyelj ide. Mondom, ott a nyuszi, célozzál rá. Mondom még egyszer, lövés nélkül. Jó, még csak lőszer sem volt a csőben, de maga kipróbálni, hogy mi van. És ugye rávilágított, és akkor mondta, becélozta, és mondta, hogy akkor oké, most lőtt. Oké. De mondom, figyelj már, töki, mondom, itt van a hőkamera. Nézzél csak bele. Nézi. Hú, bazd meg. 300 méter álltunk egy háztól, és én ugye szándékosan mondtam neki, hogy arra felálljunk. Hőkamerával viszont látta, hogy oda nem lövünk. Szóval nem tudom, hogy még ezt a hőkamerát, meg ezt a technikai dolgot ennyire szidni. Ugye erről is beszéltem már régebbi videóban, hogyha kint vagy területen, hogy nem nagy kunst, de nagy kunst, mert gyakorlatilag céltechnikával ugyanúgy el lehet baszni a lövést. Ugyanúgy be tud mozdulni a vad is, ugyanúgy bele tudsz terántani a fegyverbe, ugyanúgy hibázás tud lenni, nem sebzés, hibázás, alá mellé fölé lősz, lényegtelen, viszont tudod azt, hogy mi van a közeledben, mi van, mondjuk az én kamerámmal látod, hogy 3-4 km távolságban mi van, biztonságosan lövést leadni vagy sem. Mert mondjuk jön Józsi bácsi, tök vidáman, biciklit tologatja, de, azt se tudja, hogy honnan jön meg, hogy hova megy, te meg ott ráengeded a fegyverlámpát, bum, csókolom. Szóval én azt gondolom, hogy sokkal biztonságosabb a hőkamerának a használata. Szóval erről nehéz lenne engem meggyőzni. Másik, hogy az előtét hőkamera az nem olyan jó. Én azt gondolom, hogy ahhoz a vadászati módszerhez, ahogy én használom, ez azért látjátok, hogy nagyon sokszor megyek olyan helyeken, ahol igaz, hogy ez is 1,5 millió, meg stb. Szerelékkel együtt 1.600.000 volt a kamera. Gyakorlatilag én megtudottam volna 300 000 forinttal, és akkor veszek 2 millió egy nagyon szuper céltávcsövet. Meg tudtam volna venni, de miért nem vásároltam azt meg? Erről még nem beszéltem, azért, mert amikor olyan helyen vagyok, fent vagyok a hegyekben, vagy valahol, én megyek néha, mint a hülye. Ez van. Tök mindegy, hogy tél van, vagy eső, előtt, után. Egyedül viharban nem megyek, amikor cikáznak a villámok, mert azt már én sem vállalom be. De azért volt már a fegyverem úgy, hogy bele volt baszva rendesen a tómederbe, meg össze-vissza, meg félig meddig elhagytam, meg azzal rángatom kifele a bozótot. Azért nem szívesen verném oda a 2 milliós hőkamera céltávcsövemet semmihez se, mert azért nem, hiába ütésálló, meg vízálló, meg stb. Azért azt mondom, hogy az nálam is egy limit. Ezáltal az lenne, hogy oda nem megyek be, mert megsérül a kamera, vagy ami a lófasz a távcsövem. Ezért vásároltam hőkamera céltávcsövet, előtét hőkamerát, bocsánat, és ugye az, hogy nagyon nehézkes a kezelése, mert nem olyan, mint egy rendes távcső. Az enyémnek távirányítója van zsebből, még csak ki se kell vennem télen a zsebemből a kezemet, tudom irányítani a hőkamerát, azt, amit akarok, ugyanazt a funkciókat tudom elvégezni, mint hogyha a kamerát passzattatnám ott elől, a távcső elején. Nincs rajta célkereszt, nem is kell, hogy legyen rajta a célkereszt nekem, mert a nappali távcsőnek megvan a célkeresztje, nekem ahhoz van belőve a kamera. Súlypont, vagy lőboton van a fegyver, vagy pedig, hogyha
lesen ülök, akkor meg ott is megvan a 2-3 pontos alátámasztás, úgyhogy nekem a súlypont megint csak baromira nem érdekes, abszolút nem érdekel. De mondom, még van hozzá távirányító, úgyhogy kényelmesebb, mint egy rendes távcső, mert azt is fel kell emelned a kezedet. Bocsánat, és akkor ott basztatod, amikor még -8-10 fok van, és lefagy a kezed. Én meg csak ott a zsebebből megtanulod, hogy hogyan kell használni a távirányítót, és easy. Szóval, ja, és akkor még ezt a kérdést is feltette, hogy minden esetben ki kell fizetnie az által elejtett vadat. Amennyiben meg akarod tartani, mondjuk beszélünk, lősz egy 40 kilós vaddisznót, vagy 100 kilósat, mindegy mekkora, és nem kell, akkor nem vásárolod meg, nem vagy köteles megvásárolni. Amennyiben meg akarod, akkor a társaság azt fogja mondani, hogy mit tudom én, 500 forint per kiló, vagy 300, mindegy, és akkor annyi szor, mit tudom, 100 kiló, 30 000 forint, vagy 50 000, attól függ, hogy mennyit értékesítik. Kifizetted, és viheted, azt csinálsz, amit akarsz. Na de, és akkor kérdezted azt is, hogy mi van akkor, hogyha trófeás vadat lősz ki, mondjuk egy 3-4 milliós gimbikát elejtesz, hogy az köteles vagy-e, hogy azt beadhatod-e? Nem. Hát ugye normális körülmények között, mondom még egyszer, normális helyeken úgy működik, hogy mit tudom én, 3 millió forintod van arra, hogy te hogy azért a pénzét elejtsél egy gimbikát. Legyen 2, tök mindegy, szóval van X összeged arra, hogy elejtsél egy gimbikát, és mit tudom én, a hozzád legközelebb lévő vadásztársaságot megkeresed, hogy nekik van-e egyáltalán olyan értékű bika a területen, ami a te paramétereidnek megfelel. Azt mondják, van, akkor ők kötnek veled egy szerződést, és akkor most, amit mondok, javítsatok ki, ha nem így van. Én úgy tudom, hogy a legtöbb helyen, ha azt mondod, hogy neked van 3 millió forintod, akkor megmondják, hogy az x kilóig, x kilós gimbika az, ami belefér. Te azt mondod, hogy oké, rendben van. Na, és benne van a szerződésben az is, hogy 10-15% eltérés lehetséges, ami azt jelenti, hogy az általad meghatározott vagy megszabott keret 10-15%-ában még köteles vagy. Én úgy tudom, hogy akkor még köteles vagy kifizetni az elejtett vadat, mert ez a minimális különbség ez belefér. Viszont, hogyha ezt meghaladja, akkor viszont már nem vagy köteles kifizetni az elejtett bikát, mert az már nem. Az viszont ugye nem te döntöd el. Az viszont nem te döntöd el, hogy melyiket lőheted, hanem megint csak normális helyen, normális körülmények között, vagy egy kísérő van veled, vagy pedig egy hivatásos vadász, aki ismeri a területet, nem téved el rajta, 2, tudja, hogy hol találhatóak azok a vadak, azok a bikák, ami neked szóba jöhet, és amikor az van, hogy figyelj ide, ott van 3 bika, akkor azt fogja neked mondani, hogy vagy minden lényegtelen valamelyiket, nem a többit, azt mondja neked, hogy a középsőt lőheted, akkor nem azt lövöd ki, amelyiket akarod, hanem a középsőt. Ennyi. Mert lehet, hogy a másik 2 megvédve, érted? Vagy lényegtelen azt mondja, hogy ezt, akkor azt lőheted. A hivatásos vadásznak a szava ott normális körülmények között az szent és sérthetetlen. Persze sokan basznak rá, de hát ez megint csak egy dolog. Na, hát figyeljetek ide, én azt gondolom, hogy megpróbáltam most mindenre választ adni. Nagyon bízom benne, hogy tetszett. Itt lehet szorozni, osztani, szorozni. Itt ugye elmondtam az élő példákat, ezek nagyon-nagyon frissek, sőt a harmadik, amit mondtam, a 5.300.000-es, az még szó szerint meleg, mert ő januárban lett vadász, úgyhogy de az is 2,5 millió autó nélkül, ugye plusz vagy hogy is van, 3 millió, 2,5 millió. Szóval ennyi. Kérdésetek van, akkor írjatok, nagyon szívesen válaszolok mindenkinek. Ez még egyszer hangsúlyoznám, nem vita téma, ebből nem szeretnék semmilyen vitát. Ezek igazi emberek, igazi vadászok, és ennyit költöttek a vadászat
kezdéséhez. Jó? Akinek tetszett a videó, osszátok meg, és hogyha kérhetlek benneteket, akkor iratkozzatok fel a csatornára, ugyanis ez évtől próbálok azért tartalmasabb és sokkal jobb minőségű videókat készíteni nektek. Ennyi volt, István voltam, az ártéri vadász, a Körös árteréből. Sziasztok, további szép napot nektek, ciao.